Szevasztok srácok, itt vagyunk egy újabb videóban, és ebben a videóban itt vagyunk újra a Bed Wars valamiben, Bed Wars Copyban, nem tudom, hogy nevezzem, valahogy nevezni fogom. Az a neve, hogy Block Wars, ha ki akarjátok ti is próbálni, akkor a neve. Oké, már Armort fejlesztek. Ha valaki nem látta volna az előző videót, akkor mindenféleképpen azt is nézze meg. De azt hiszem az a másik csatornámon van. És ja, itt úgy már tudom, mit kell fejleszteni, meg ilyenek. Be kell fedni az ágyat is. Nem ágy, hanem ez a valami blokk. Oké, és amúgy én úgy szoktam befedni, hogy így és így ezt a kockát így kitöltöm. Nem tudom miért kocka, de úgy várjatok, úgy még jobb is, hogy így és oda. De ne szedd már szét! Jó, és akkor azt a kockát így teljesen de milyen menő szkine van. Tök jól néz ki. Mi az, hogy most nem látjátok, de gorillás. Tök tetszik. Jó, itt még befejezem azért. Oké. Jó. Így jó lesz. És még amúgy fejleszek egy csomót. Csomó mindent még fejleszteni kell. Oké. És hiszem 20-ból lehet az armort, azt akarom. Akkor várja, az úgy 40, az meg, hát egy 55-öt szedek. Jó, nem. És jó, egy 30. Jó, így. Ezt fejlesztem. Jó, meg még egy 10-es szedek. És még egy 35-öt. Az kell. Igen, annyi kell. Még egy ilyet is akarok venni. Még építőblokk is kell. Akkor így megveszek, amit kell. Jó, meg még egy kis építőblokk, az ilyen 20 darab. Sok építőblokk legyen. Oké, itt szedek egy 20-at, ugye, amit mondtam. És nem tudom, hogy prók-e a csapattársaim. Remélem, hogy nagyon azok. Jó, szedtem egy ennyit. Nem tudom, ennyi jó lesz. Egy teljes ide csinálok. Ezt az egyet még kiszedem, nem tudom miért. Oké. Megyek tovább. Oké. Jó, ide átépítek. Gyere. Te leszel lökve. Oké. Jó. Tesó, hát ki vagy lökve? Jó. Kékekre megpróbálok rámenni. Nem tudom, hogy próbálok-e. Jó, hát tesó. Ugye meg tudjuk. Na. Jó, ugye ez íjazott. Oké, megyek. Ja nem, az íjazott. Ó, de ez nagyon jó. Nagyon jó íjazásban. De nagyon rosszul fettek be az ágyat. Jó, de van szuper valami. Jó, ajjaj. De ezek nagyon prók. A kéket. Jó, amúgy szerintem a sárgákra rá kéne menni. Én a sárgákra rá akarok menni. Ja. Itt sárgáknak még van olyan izéjük. Jó, én rájuk megyek. Itt van egy gold. De jó. Szó szerint egy gold. Jó, egy gyémántot én haza akarok vinni. És nem egy kéne, hanem 2, de most mindegy. Lesz is szartam, hogy én a szigetekre akarok menni. Ajaj. Jó, bum. Jó, oké. Na. Oszta. Pajzs. Oszta. Kidom. Jó, inkább leugrok.
De ezt ide lerakom. Hát ha miért? Még egy kicsi építőblokkot szerzek. De amúgy várjál. Van, nincs. Oké, hát egy olyan knockback sticket, a legolcsóbb, azt hiszem. Úgy az íjamat nem is használtam. Inkább építőblokkot szereztem. Diamond chestet hozza! Vagy nem? Nem hozza? Előbb itt már azt hiszem átépítettem, igen így. Oké. Jó, védte. Jó, úgy nem tud eltalálni. Jó. Védem. Jó, itt nagyon védek. Jó. És jó, átjutok rajtuk. Na. Jó, én már csákányal megyek a kezembe. De mi? De azon nem lehet ütni. Nem lehet ütni blokkot. Ki akartam ütni a blokkot, és nem tört ki. Még ez se kezd, még a kitörés animációja se kezdődött el. Jó, ezt még így megcsinálom. Lesimítom még. Jó, így ilyen alakzat itt tökéletes is lesz. Még egy ilyet csinálok. Négy kéne hozzá, de most így jó lesz. Oké. Tudjátok, mi lenne a legjobb? Ha ők is úgy csinálnák, mint például a kékek is úgy csinálták. Így, és fel tudnánk ugrálni a tetejükre, és úgy van még jobb. Mi? Nem védett. Jó, bum. Jó, én is szuperizélek. Ki kéne lökni. Mi? De már meg kéne ölni. Pirosakra rámegyek. Jó. Nem tudom, hogy prók-e. Azért megyek rájuk, hogy kiderítsem. Nem hiszem, semmit tudszom, azért megyek rá. Na jó. Pirosak azok csalók. Most jöttem rá. És ráadásul olyasmi skine is van, mint nekem. Én majd azért látjátok, hogy ilyen a skinem, mert majd átváltoztattam. Mert béna volt az jobb. És amúgy 2 órát szenvedtem, hogy azt a piros sapkát, meg a hajat le tudjam szedni amúgy. Utána meg rájöttem, hogy csak rá kellett volna kattintani. Jó, de most a pirosat, az sárgát, azt meg akarom ölni. Jó. De az kilökve. Jó. Meg van ölve. És kb. Senki nincs a szigetükön. Jó, azt megköszönném, ha ezt szétszednéd. De mi? De látjátok, hogy nem kezdődik el az animáció? Mert tudom, hogy kell kitörni a blokkot. Hogy így, és hosszan nyomod. Hosszan rányomsz, és kitörik. Hogy így elkezdődik a törés animáció, és amikor már teljesen beizél, akkor kitörik. De itt kezdődik az animáció, és nem lehet kiszedni. Na jó, most már vége a játéknak. Most már bedurulok. Oké. Jó. Nem tudom, kikre menjek rá. Sárgákra rájöttem, hogy hackerek. Jó, de hagyjuk már, egészet nem is lehet kiblokkolni. Jó, de... Láttok ott HP-t, mert én nem. Jó. Na most végre elkezdődött. De mi? Na mi? Hogy rakja ilyen gyorsan le őszintén? Jó. Hogy nem tört ki? Hogy a rákomban nem tört ki, ha rohadjál meg, hogy holnál meg? Bocsánat. Átváltozok kígyóba. Jó, most már itt az aranyat. Úgy gyémánt az jó. De ne lőjenek már, de nincs nyugtom! Rohagy! De nem hagynak nyugtot! Jó. Nem jó.
Tesó, én csak egy nyugalmat szeretnék. Én csak ki szeretném Csak ki szeretném szedni egy gyémántot. Mondjuk nekem is van így van. Csak az enyém az olyan, hogy így felhúzom és egyből lő. Jó, itt van egy újabb gyémánt, ezt kiszedem. Jó. 2 gyémántból már lehet fejleszteni. Oké, megyek. Hopp. Jó, már szerintem nem is céloz rám. Jó, hazahoztam 2 gyémántot. Fejlesztek. Osztom. Úgy nagyon jól befették az ágyat. Ez gratuláció. Mondjuk a HP-t tudom fejleszteni. Mindegy. Mert én amúgy a sebzést akartam. De a sárga, az nem hagy nyugtot. Az még innen is lövöldöz. Tudom, hogy ő, de... Jó, gyémánt. És arany, miről beszélek. Na jó. Pum. Oké. Azt, hogy befették. Oké. Jó, de nem tudom, hogy tudják-e, hogy én most itt érkezem. Csákánnyal a kezembe. Oké, azt elkezdtem. Azt nagyon jól elkezdtem. Oké, de én nem törik tovább. Ne, befették, megint befették. Ne már. Pedig azt tovább is tudtam volna. Ha megölöm őket, és akkor úgy. És mik ezek a fehérek? Úgy tudjátok? Mert van olyan is, hogy tools, és akkor egy TNT-t. Egy TNT-t, ha tudnék szerezni. 30-nál tudok. De mi ez? Mert akkor még meg kell szereznem. 30 blokkot még ki lehet szedni szerintetek? 30 blokk, még 20 kell. 20 kell. Csak nem tudom mennyi. 5. Mennyi kell? Nem tudom, de csak szedem. Nem tudom, 30. Igen, 30 kell. Jó, megvan a 30. Oké, veszem a TNT-t. Mondjuk Fireball is jó lenne. Mennyiből kerül a Fireball? 15, jó. Annyit még tudok szedni. Jó. Hát de nagyon közeledik. 2 kéne. Innen már nem tudok szedni. Jó, akkor innen kiszedem ezeket. Jó. Igazopot csak eléjem. Jó. Egy Fireball szedtem. Oké. De rajtam múlik az egész. Tuti nem fogom lehozni, de rajtam múlik az egész. Konkrétan csak én élek a csapatból. Jó, de már ők se élnek sokan. És nekem meg full HP-m van. Nekik meg nem teljes. Oké. Ők most kezdenek el fightolni. Jó, és én meg a fight közepébe bejövök. Jó, én szerintem ide lerakom a TNT-t. Miért nem tudtam átváltani? Bocsánat. Nem tudom, hogy hallottátok-e, de... Végül is nem a videónak, köszi szépen, hogy megnéztetek, és persze nyomjatok egy lájkot, meg iratkozzatok fel, meg felcseszett ez a rohadék játék.